43. 43. 43. U zoološkom vrtu. Az állatkertben. Az állatkertben. Tamo je zoološki vrt. Ott van az állatkert. Ott van az állatkert. Tamo su žirafe. Ott vannak a zsiráfok. Ott vannak a zsiráfok. Gdje su medvjedi? Hol vannak a medvék? Hol vannak a medvék? Gdje su slonovi? Hol vannak az elefántok? Hol vannak az elefántok? Gdje su zmije? Hol vannak a kígyók? Hol vannak a kígyók? Gdje su lavovi? Hol vannak az oroszlánok? Hol vannak az oroszlánok? Imam fotoaparat. Van egy fényképezőgépem. Van egy fényképezőgépem. Imam filmsku kameru. Van egy kamerám is. Van egy kamerám is. Gdje je baterija? Hol van egy elem? Hol van egy elem? Gdje su pingvini? Hol vannak a pingvinek? Hol vannak a pingvinek? Gdje su klokani? Hol vannak a kenguruk? Hol vannak a kenguruk? Gdje su nosorozi? Hol vannak az orszarvuk? Hol vannak az orszarvuk? Gdje je toalet? Hol van egy WC? Hol van egy WC? Tamo je kafić. Ott van egy kávézó. Ott van egy kávézó. Tamo je restoran. Ott van egy vendéglő. Ott van egy vendéglő. Gdje su deve? Hol vannak a tevék? Hol vannak a tevék? Gdje su gorile i zebre? Hol vannak a gorillák és a zebrák? Hol vannak a gorillák és a zebrák? Gdje su tigrovi i krokodili? Hol vannak a tigrisek és a krokodilok? Hol vannak a tigrisek és a krokodilok?